nekik van egy YouTube csatornánk, itt beszélgetünk. Ő nem az, ő az, meg ő az, meg ő az. Na igen, most beszélgetünk, hiszen itt van 3 testvérem, akivel beszélgetünk, de egy ott van a... Sanika, állj meg, hogy mondjuk az én testvérem. Na, ide figyelj! Sanika, itt vagyok veled. Ide figyelj rá! Tudok majd neked kölcsönözni idétől, valami 17 millió. Nekem 3 millió. Gyertek, szálltuk, nézzük meg mi van a shopba. Lehet, hogy van valami jó a shop. Bocsánat, a kamiát. Bocsánat, csak eletettünk a izét. A magnótost majdnem széttölt. Ja, tényleg amúgy. Fogják mindenkinek a kártyámat nézzünk. Elsők az én kártyámat nézzünk meg. Az enyém ilyen. Ilyen van nekem ilyen madaram is. Van nekem, Készi, van nekem, jó kája van a lánynak. Jó kája. Van nekem, Léci. Leóra fogja adni, figyeld. Jó, neked adni nekem adom. Figyeld, Leónak adja, figyeld. Leónak sem van giftelte át. Ki vagy? Ki vagy? Mi az? Igen, itt a unokatestvérnek a barátnője, Kriszti vagyok. És Pulyák, a Gold Gardenbe elvetek be minket, HTG Sanika, jövetek be hozzánk, és ki fogunk... HTG Legyi. Igen, HTG Legyi, és... Legyidet. Igen, írjatok be, és jövetek be a Gold Gardenbe, játszunk, és ki fogunk sorsolni, mindenki vesz valamit a kettőbe, és ki fogunk sorsolni. Igen. Iratkozzatok fel, és adjatok a like-ot. 5 év múlva lesz termék. Igen, 5 év, hát ilyen majdnem 5 év múlva lesz, mert hiszen még ilyen kicsik vagyunk. Ilyen 10 évesek vagyunk mind, azt azért. Aztán szerintem ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett, akkor nyomjatok a like-ot, nem adva a dislike-ot, neked mindegy. De majd jövünk a második tartalmakkal, és írjátok be azt, hogy Naruto 36, és írjátok be azt is, hogy Ronaldo Name 41005, ezt is írjátok be, és nyomjatok a like-ot minden videóra, és iratkozzatok fel. De sziasztok, és írjátok be azt is, hogy Fortnite Domi, és arra iratkozzatok fel. De sziasztok, és rám is iratkozzatok fel Ronaldóra. Rám is iratkozzatok fel, császtok, a Fortnite-os Sanyira is, császtok, ez is volt a videó, és szia,